Csá. Andó 2-10, lakatolás, mert a nyuszi kitörte a hűtőtartót. Tehát le kell vagdalni azt a vasat, mondjuk ott már félig elengedte, ja ez csak. Rozsda volt. Hogy lejött a vas, itt van szép egyenes, és fémtiszta állapotban van, egyébként csak festék van rajta, meg 64 kg rozsda. Tehát most ki kell kalapálni amúgy. Igen, egyszer már amint megfogta amúgy, mint látszik, az már nem gyerjegesztés ott. És nem sokára ott sem lesz az. Az új hűtő, vagyis nem új, csak nekem új. Bontott állapotú. Mondjuk itt látom már, hogy itt vannak ilyen kis furcsaságok, de se baj, jobb, mint az enyém volt. És ugye ezeknek a kis pötköknek, ennek és annak kell, bazd azt nem kell belegülnie ide, ebbe és ide ebbe, vagy pedig ebbe és abba, nem tudom pontosan. Mindig szóval ki kell kalapálni, és itt az ülő is egyébként, ami egy darab úgy bársin. 10 perc kalapálgatás után nagyon pacák lett, igazából úgy áll, ahogy kell neki, csak számtalan helyen el van repedve, mondjuk ez pont nem érdekel, tehát meg fogom csiszolni, lefestem feketére, és igazából fasza. Nézésképpen ez a régi hűtő egyébként, ez igen. Hámlik, de se baj. Tehát ez alvázvédő, festhető, ez alapozó, ez pedig a színe neki. Először lefestem ezzel, utána a festhető alvázvédővel, aztán színnel. Aztán majd lesz valami.